Sziasztok! Ebben a videóban Hide and Seek-kel fogunk játszani, és akkor jelentkezz is be. Ennek az a lényege, hogy így blokkok vagyunk, és van egy olyan player, aki kereső, és meg kell találnia ezeket a blokkokat, amik most mi leszünk, de mi is lehetünk akár keresők, és mi át tudunk változni olyan blokká, ami szokott a pályán lenni. ez mondjuk könyvespolc is lehet. Igen, és ha megtalál, és elveri a fenekét a másiknak a vaskarddal, akkor az is kereső lesz, és 4 perc, 5 perc ez az egész játék, és ha az letelik, akkor vége. Na jó, kezdjük. És most én egy szalmabála blokk vagyok. Itt vagyok, itt ugrálok aranylábakkal. És most beálcáztam magamat. És akkor nézetet. Még ott vannak üllők. Így maradok. Ott a kereső, aki ha megtalál... Ja, annak a hátán van egy arc, meg a hasán is észrevetted? Így kapcsolod a normális nézetet. Ne, én innen fogok nézni. Itt jobb. Elment. Nem talál bennünket. Hogy elfutott az a másik? Az az egyszemű küklopsz. Na mindegy, hogyha elmegy, kimehetsz innen és futhatsz tovább. Oké, ott szedi a lábát az a barkácsasztal. Üldözőbe vette. Jó van, én most nem megyek ez már nem is bujócska, hanem fogócska is. Igen. Bujócska, fogócska. Én a végül levigyel el, én addig eltűnök. De nehogy észrevegyem. Nem vesz észre. Szalmabálák. Gyerünk ott. Majdnem észrevett. Majdnem észrevett ez a ott kölyök. megy. A zombi morgást. Ilyet én is tudok. Itt ebbe a smaragdba. De most pont ne. Ott van az ember, akinek egy arc a hasa. Jó ég. De milyen vicces ez a skin. Igen. Ne. Az egy másik volt. Talál. Futás. Blokk, futás. Blokként futsz. Ott van a képem szélén. Fuss el. Go. Gyerünk. Megtalált. Na hát ez történik, ha elkapnak. Nem baj. Nem baj, próbálj meg keresni blokkokat. Igen. Akit megtalál a kereső, akkor én is. Várjál, ott van egy crafting table. Aha, ezek nekem gyanúsak. Lehet, hogy ez hamis. A güllők is van. Ott van egy! Na, ott szedi a lábát. Annak a fenekére kéne egy jó nagyot vágni. Hát meg is vágod. Nem menekülsz előlem. Jöjjön csak vissza. Nem mész el. Na jó, az az ember. Hé, ott szedi a kis lábacskáit. Oda ment. Hol van? Valahova. Ez köddé vált. Köddé vált. A kis huncut. Nem tudjuk, hol ment. Mindegy. Egy másik után megyek. Várjál, ott az aranyért. Csak ezek igen. Nem gyanús. Nagyon sokan vannak aranyért. Hülye! Ki volt? Valahol itt van egy blokk. Igen, valakit van. Aha. Lehet, hogy a crafting table. Elfogyott az igen, igazad volt. Haha. Ez az! Elkaptunk egyet! Még egy szép volt. Valaki megint De hagyd, hogy töltődjön az energia. Aha, mert ott a energia oda is. Hogyha elfogy az energia, nem sebzi az ellenfelet az ütés. Ott valaki mászkált. Valami erre fele szaladgált, de egy kraftasztalt levertem. Sikerült egyet megcsinálni. Legyőztünk egyet, de mindegy, most keressünk tovább. Fölmegyek.
játékos, egy ember, aki ott szedi a lábát. Vár, Egy aranyérc, az értékes. Üss rá egy hatalmasat a fenekére. Mondjuk már csak 1 perc az egész. Vagy Nem élet túl. Nem élet túl. Aha, az ott az. Kamu, valamelyikük Nem. biztos kamu. Akkor a felső. De hihetetlen, hogy így el tudnak ezek bújni. Mert a kicsi az gyors. Nem baj. Na, vége. Megyünk még egy kört. Pont. És bemegyek a kandallóba. Milyen blokk legyek? Én ilyen lesz. Az könyvespolc. Aha, Na, igen, én is. ott volt a tusoló. Hol? Ott. Le akarok zuhanyozni. Jól van, nézd. La, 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 la. Behúzom a kart. Ezeket nem lehet. Könyves polc vagyok. Futás! Fuss. Rohanj. Ott van egy ház, ott biztos van könyvespolc. Ez az. Az nagyon jó. Ott sosem fog a player megtalálni. Ugye. Ez nagyon jó. Ez az, megvan. Itt tudok benyomni ilyen hangokat. Itt van az összes. De én most nem. Na figyeljük ezt a szép teret. Én vagyok egy könyvespolc, aki boldogan él. Hogyha bejön egy player, elmegy, utána fussunk ki innen, és nézzük meg azért. Majd a ezt. vége fele, amikor már az utolsó 5 másodpercet. Igen, de ott szaladgálnak a játékosok. Még se jönnek ide, ez ott, olyan lényeg. Na, egy nincs. Van egy végig blokk. Ez én voltam. Itt az! Pocsin, blokkbarátom. Futárhoz. Ugye ez a szerver? A Life szerver. Megvan az ajtózik. Nehogy most. Várjál, Ott van az a... nyomj be valami nyafogást. Jól van. Ott se jönnek ide. Mondjuk Kutya! Van kardom! Majd mindjárt fogok. Seekers Mushroom. Még 2 Kezdjük perc. ott, hogy nem találnak meg, de Meg még még be be se se jönnek. Na jól van. De szép ez a Most szín. menjünk. Ott is mászkált egy. És mennyi? Van. Na jól van. Ez... A kard. Vá! Várjál, még kinézek az ablakon. Tiszta a levegő. Oké, minden jó. A Közben azért menekül. player veszély. A player veszély. Támadás! Júj! Ne! 24, 23, 22. Ugye nem jön játék. Karakter. Talán nincs. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, Oh my 3, god! 2, 1. És túléltük, haha! Milyen? Mert a házakban van a legtöbb ilyen kezdő cucc, mint például a kemény. Fuss! Ja, ez a karácsonyos tér. Vagyis ez a Mikulásos, vagyis én úgy nevezem. Hát 3 crafting table. Nyugi, majd kimegyek. Na jó. Mi? Én ülő Egy. vagyok. Rosszul olvastam. Mindegy. Én itt ülök. Az ott tökéletes. Jól van, kommunikáljunk. Én egy zombi. Az Na mi? oda, na végre megjött az esze, hát ott mindenképp megtalálja. Na jól van. Amúgy kézzel is lehet őket ütni, csak az nagyon gyenge. Jó. Ott van és nem látott meg. Persze. Ne. Az még. Ott- Nézd! Ott kergetik egymást! Ez már elfog. Már ketten vannak. Már 3 is. És valamelyik őjük ide jön. Bújás idő! Ismétlem, bújás idő! Fú! Ezek nem szórakoznak már. Az előző, az
puding volt, ez már nem szórakozik. Kard. Ez az, most menjél ki és csapd le őket. Jön a gyerek! Jön a karakter! Ott van, lent, gyorsan bújjál. Bújni kell. Hú, ez meleg ez volt. veszélyes volt, nagyon. Ketten is Ez vannak. az, seregünk van, hogy te is csatlakozz be. Na gyerünk, srácok! Mindenki készen áll? Wow. Szerintem elment ezeknek a maradék esze. Hát 2 player van oda lent, de jönnek! Ugorj le azonnal! Le kellett volna ugorni. Ütnünk. Na nem baj. Ez utolsó 2 percben ki kell ütnöd. Jó van, még ezután egy kör. Tényleg egy kört. Szólni a fejemen, akkor az eléggé fáj. Jól van, de már úgyse vagy ülő. És vége a játéknak. Egy kör és még. Jó. Az egy csilláron majomkodik. Mondtam, hogy Aha, most nem. már megint ezen a pályán. Nem. Próbálják kimerészkedni. Nem kell ezektől félni, nem mondtam. Bújicska. Azért el kell jól bújni. No. Nincs itt olyan hely, ahol bújjak. Ott jó lesz. Szerintem a crafting table mellé kéne menni. Nézd, ott vagyok. Ez Találjátok ki, hogy én hol vagyok. Én vagyok az az ülő. Azt jegyezzétek meg. Hogyha valamilyen ülőt találtok, az én vagyok. Vagyis itt vagyok, békésen. Itt ugrandolok. de nem is ugrálsz. Smaragd a kis kezecskén. Aha. Ha megkapod a kardot, már menjél. Pont akkor jelent meg, amikor mondtam. Gyerünk, tudod? Gyerünk! Az izgi. Az izgi. Izgi-mizgi. Már rengetegen megszülettek. Hogy az Jó. 10 bujkálnak, rajtunk kívül 9-en. Akkor az még eléggé sok. De már a keresők nőnek. Nőnek a keresők. Igen, elég. Elszaporodtak. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Szeva, tesó! A végén ez jó volt. Ez jó volt, hogy pont a végén észrevett volna, de éppen nem. Na akkor vége ennek a videónak, és sziasztok! Sziasztok!